Ez a saláta, ez kínai kelből van, kínai kelt ilyen apról összedaraboltam. Tettem hozzá fehér hagymát, illetve sárga hagymát egy felet, egy pár levél bazsalikomot, és készítettem hozzá egy mártást, ami egy pici mustár, 3 evőkanál majonéz, 2 evőkanál tejföl, egy 2 evőkanál olívaolaj, egy pici bors, egy nagyon kevés cukor. És akkor ezt csak így ráöntöm. És akkor csak össze kell forgatnom. Hamarosan kész a grill csirke, vagy a sült csirke, az egészben sült csirke, és ahhoz fogom tálalni, azzal együtt fogom fogyasztani. Búcsúzásképpen még szórok rá egy kis metélőhagymát, és jó étvágyat kívánok! Köszönöm, hogy megnézted a videót, jó egészséget, szervusz!